villog itt egy-két dolog, szerintem videó megy. Üzenhet is a családnak. Benne leszel a híradóval. Magyar turista óvatlanul bokagörcsöt kapott a hideg tengerben. Itt nem érdekes. Ja, de veszélyesebb a terep. Nem is hideged. Most már nem. Hülye magyar turista. Lesz a tenger. Persze. Lehetőleg ess is el, vagy valami akció legyen. Véres jelenetet. Jó, akkor most És hogy megyek le?